Sziasztok srácok, én Zoltán vagyok, és nem más, mint a Last Sunrise, azaz más van a Dying Light, csak a Robloxban. Most igazából simán parkőrözünk gondoltam, úgyhogy én induljak is. Egyébként ez nem ilyen volt, nem tudom, szerintem ilyen kocka volt. Jaj. Nem tudom, hol nem volt. Hol nem. Fölmegyünk egy ilyen, hol van? Ebbe. Akarok menni. Aha. Jöttünk bukfent, hogy mi is el is, de nem biztos. És mint a élet. De hogyan jön föl? Így. Ó! Föltudtam ide. Idáig srácok. Megyünk most följebb. Csak az, hogy most már hogyan, azt már tényleg nem tudom. Lehet, hogy nem is kéne, innen kéne felmenni, de mindegy. Inkább látom, mit kell, de ott. Csak lehet. Mit csinál?
Lehet, hogy nagyon is. Szóval itt tartottunk. És hogy gondoltam? De, Istenem! Nem hiszem, ti ide föl tudtok venni? Jöttetek már föl? Vagy... Nem értem, hogy hogyan. Hát de... Ötletem, hogy már lehet. De az biztos. De... Hiszem ele! Hát ugor már oda fel, vissza! Végre! Maszka... De... Hát... Eldrop. Most biztos nem nézem. Hogy jussok innen tovább? Kívül nem tudok.
Innen is hogy mennék tovább? Ilyet... Most innen hogy tudok feljönni? Ez miért sikerült? Hala. Végre. Yeah. Lenne még egy ötletem. Az, hogy ez a szerencsétlen ki tudja nyitni az ejtőernyőt hamar, és nem lezorul, direkt nyitja. Oda föl tudnak-e zuhanni valahonnan? Az lenne a kérdésem. De ebben amúgy az a legjobb, hogy... Mindegy. De maximum még magasabb pont ki. Onnan biztos, hogy át lehet, de hát ez olyan messze van. Innen, onnan. Hát. Egy jó kérdés, hogy át oda el tudom menni. Próbáljuk. Így se tudja kiengedni a szarat. Itt most mi történt? Uram! Kiukadt az erdő... Hát... ezt a szerencsétlen, de nem ért... Mi történt? Most vetted észre, hogy kiukadt az ejtőernyő, miközben már 10 éve nem használtad, vagy mi? Hát komolyan mondom. De ez most komolyan mi volt? Azért most leértek kicsit a lábam földre, hát akkor érjen. De most... Hát... Itt van a mattól, nem? Onnan lehet. Ja igen, hát onnan persze. Onnan persze rá tudok jönni. Meg is megpróbáljuk onnan is, de... Mennyi haver. Én már szikorsul, mint ő. Mit csinált, uram? Elengedtem. De amúgy ingyen már jók lennénk. Szóltam inkább. Tovább tetején. De egy kicsit tovább menjünk. Oh. Merre van az? Édes Istenem, gyorsabban. Merre volt? Azt sem tudom, akkor tetejére is megyek. Legalább akkor majd biztos, hogy sikerülni fog. Ha nem, akkor meg nem tudom, mit csinálok, de így nem már sikerülhet. De hogy azt mondja, hol van, azt mondja, nem tudom. Most már jelöl is le. Ez komoly.
Jó, ezt még találom. Min esett le? Istenem, min esett le? Valaki ott próbált tojás sütni. Még nyáron, mert olyan meleg volt, elcsúszott, hogy mi? Istenem már, de... Miért is van? Mi most van sötét? Most tudom merre van. Rá, persze. Na. Most miért most... Nincsen... Nem ahogy a távsor is működik a lábba. De nem. Azt hittem, már mondom, akkor... Ez a VR kombó is nagyon jó. Meg ez a... sötétség, biztos. Mennyi az idő? Tetejére így van, biztos, hogy érek, legalább túl lesz. Nem, akkor meg... Nem tudom. Csinálunk. A játék milyen gyorsan telik az idő. Ő viszonylag. Most. Jó, valószínűleg fel tudunk már érni addigra, sőt. És csak most váltok át az óra. Még 2-re, akkor még van idő. Amúgy is van időnk nappalból, de... Még most nem csúszik fel, még nem értem, miért nincs egy hosszú létünk. Meg unalmas lenne parkőrjátékban hosszú létre. Ide. Ilyenkor azt kívánom, máskor meg azt kívánom, miért nem lehet egy parkőrösebbre megcsinálni. Úgyhogy igazából kb. Maximumos, hogy teleportál, de az se izgalmas. És fölteleportálsz a tetejére. És így semmi sem jó. Csak ez. Ezt is néha megvonod. Én váltogatós kéne, hogy néha teleport. Néha tudom, máshol akarsz fölmenni, de kell. De mint most kéne ejteni az irány, és akkor onnan tudsz elpörteni, de hát ilyen nincsen. Már látom, hogy meg kell fel a nap, hogy nem tudom, hogy nem világosodik ki. Szerencsére. A tetejére is értem. Hát, ha ez eső nem marad abba, akkor is látni. Nem marad abba az eső, akkor így.
Azt. De úgy fel tudnátok menni? Ez ide. Jaj. Sekarang mondom, nem kezdenem el, hogy Bajati búzanát. Nem mindig. Nyertek így a szolív. Nagyon nőtt van. És mindig nem történt. Meg az csoda, mire várunk, hogy átlássunk. Az komoly. Pont arra kis rásra esik rá, azt hiszi, hogy mi? Amúgy ilyen rácson hogy lehet megállni? Tehát, hogy ez így... Ennyi téglával, ez úgy már úgy leszakadt volna. Ez a játék, de... A videójáték, de... Hamar az életben már. Hát a játék sem volt. Halló! Sokat látok. De hát ma mindjárt reggel 60. Hát még a... Hát, halló! Halló, jött van, azt még a hód... Ugyanott van, mint este, kb. Ott lenne a hód. Reggel, alig ment le. Ma ott kéne lenni a hódnak. Legalább. Megcsodálhatjuk a hódat. Igen. Gyönyörű. Na, égre. Látok. Rendesen még VR-jelző is van. Hogy az nem. Szerintem ilyen VR-jelző. Nem menő. De úgy itt volt. Remélem most rá tudok ugrani. Mindjárt meg kéne fordulnunk. Jó. Hát, de jó. Legjobb helyre. De ez komoly. Ennél jobb helyre kaphatunk volna. Találnak olyan, hogy itt egy ilyen. Le fogunk esni mi? Hú! Meg
vagyunk. Tehát pontosan nem ide jöttünk, hanem kicsit lentebb. Valahol ide. Reméljük, hogy nem tudom, mik ezek a... Hát, de nem ide jöttünk. Nem tudom. Onnan úgy ír, hogy jött? Lehetett volna följönni. Gondolkodtam, hogy nem fogjuk túlélni majdnem, de majdnem igaz. Hát, amúgy se lehetett volna följönni, de ide. Akkor se lehetett volna ide följönni. Na, hát nem tudom, én nem tudom, hogy olyan kéne. Tovább menni. Nem mászok be még egyszer. Remélem, hogy tetszett a videó nektek. Lehet, hogy kicsit várakozós volt, hát ilyen ez. Szóval most mindjárt van ez a videó. Tetszett, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel. Na, sziasztok!